Kedves végzős diákok, tisztelt hölgyeim és uraim! A városi ballagás Székesfehérvár több évtizedes szép hagyománya városunkban. Az ünnepség minden évben a városnak és annak mindenkori diákságának egy nagyon szép és különleges pillanat, hiszen ez az ünnepség egyben egy korszak lezárását is jelenti a fiatalok számára, melynek sok-sok szép emléke végig kíséri az életüket. Idén is nagy lelkesedéssel és izgalommal készültünk a sokak által oly nagyon várt ünnepségre. A koronavírus elleni védekezés azonban az idei évben nem tette lehetővé, hogy a ballagásra hagyományos módon kerülhessen sor. Ezért döntött úgy a város, ha online formában is, de folytatjuk a közös ballagások hagyományát. Tisztelettel felkérem dr. Cserpalkovics András urat, Székesfehérvár polgármesterét ünnepi köszöntőjének megtartására. Tisztelt fehérvári ballagók, nagy tisztelettel és szeretettel köszöntelek benneteket, most kicsit másként, mint ahogy szerettük volna. Köszöntöm tanáraitokat, osztályfőnökeiteket, igazgatókat, köszöntöm a szülőket, holnapi napra tekintettel pedig külön az édesanyákat. Kedves ballagó diákok, itt vagyok most egy gyönyörű teremben a Városháza dísztermébe. A történelem tekintre ránk, itt vannak a történelmi szobrok, történelmi zászlók, történelmi festmények, történelmi falfeliratok, mind-mind ennek a városnak a történelmére utalnak. Mindig nagy büszkeség és megtiszteltetés ebben a teremben beszélni. Most mégis hiányérzetem van, mert a legjobban ezt az ünnepséget, akár ezt a beszédet is, és minden ünnepséghez tartozó elemet azt a Városháza előtt, főterünkön, az országalma mellett szerettük volna megtartani. Ahogy és amilyen módon hagyományaink kialakultak. Ahogy tudom, az egész országot tekintve is példanélküli az a fajta városi ballagás, ami hosszú-hosszú évtizedek óta jellemzi Székesfehérvárt. Ennek a városnak a diákjait mindig ilyenkor ballagás, a diákok az iskolai ballagás előtt, itt a város főterén szoktuk köszönteni. Itt terveztük ezt idén is. Sajnos erre most nincsen lehetőségünk. De amikor gondolkodtunk, hogy mi történjen a hagyománnyal, akkor megfogadtuk, hogy ez a hagyomány ennek ellenére nem szakadhat meg. Nem csak azért, mert hagyomány, hanem azért is, mert ez mindig lehetőség nekünk arra, hogy köszöntsük és kifejezzük tiszteletünket a város diák társadalma előtt. És ezt holmi vírus nem szakíthatja meg. Itt vagyunk most tehát a Városházán, és innen köszöntjük a ballagó diákokat. Azokat a diákokat, akik meghatározói voltak ennek a városnak az elmúlt években, és én bízunk benne, hogy kicsit más formában, más életszakaszban, de itt maradnak közöttünk Székesfehérváron. Fehérvár egy büszke diákváros. Egy olyan diákváros, amelyik büszke iskoláira, és büszke azokra a fiatalokra, akik ebbe az iskolába jártak és járnak. Kedves most ballagó fehérvári diákok, büszkék vagyunk rátok is, mert ti ezekben az években diákok is voltatok, megadva a város diák hangulatát, néha valljuk be egy kicsit hangosabb és zajosabb módon, mint ahogy a felnőttek szeretnék, de mégiscsak úgy, ahogy ez hozzátartozik a diáksághoz, az ifjúsághoz, ehhez a korhoz, amit akkor, amikor valaki fiatal megél, de másik oldalon nagyon sok mindent hozzátettetek már ehhez a városhoz. Ha már a főtérről van szó, akkor kifeledhetné azokat a március 15-ei ünnepségeket, vagy éppen október 23-ai megemlékezéseket, amelyeket hosszú-hosszú évek óta már a fehérvári fiatalok adnak mindenkinek, aki eljön emlékezni. De gondolhatnánk ezeken az ünnepeken a iskolákban megtartott ünnepségekre is. Gondolhatunk a színházban megtartott programokra, gondolhatunk a Fehérvár hangjára, a Fehérvár táncosára, a versünnepre, a Siklósi Gyuláról elnevezett városismereti versenyre, ugyanúgy, mint például a Szóval győzni kis versenysorozatra. Mindegyikben tehetségesebbnél tehetségesebb fiatalok mutatták meg, hogy miért hihetünk egy nagyon szép jövőben, és miért gondolhatjuk úgy, hogy felkészültetek. Nem csak az érettségire, nem csak a szakmai vizsgákra, hanem arra is, ami az azt követő években és évtizedekben vár rátok. De verítsetek is erőt ebből. Ezt nem mások adták meg a városnak, hanem már ti. Azaz van mire büszkének lennetek,
és nekünk már most van miért köszönetet mondani nektek. Természetesen ez a köszönet nem csak nektek szól, szól tanáraitoknak, akik mindig becsületesen és lelkiismeretesen felkészítettek benneteket, de szól szüleiteknek is, akik mindent megtettek annak érdekében, hogy ti nyugodtan tanulhassatok, koncentrálhassatok arra, ami a ti feladatotok ezekben az esztendőkben. És külön szeretném megköszönni az elmúlt hetek odafigyelését, együttműködését, összefogását. Tudom, nem volt ez könnyű senkinek. Nem volt könnyű sem diáknak felkészülni így az érettségire, sem tanárnak felkészíteni a diákokat, és sem a szülőknek, akik a háttér biztonságát nyújtották és biztosították számotokra. De én bizton vallom, hogy ezek a hetek, és előtte pedig a hosszú évek mindenkit felkészítettek arra, hogy akár érettségire, akár szakmai vizsgára készülve, de nyugodtan állhasson oda. Persze azzal a drukkal, ami mindenkibe benne van. Elárulom, soha nem izgultam életemben semmikor annyira, mint a matek érettségim előtt. Sőt, még azt is elárulhatom, hogy mind a mai napig van olyan, amikor arra ébredek éjszaka, hogy jaj, meg kell ismételni. Szerencsére nem. De igen, ez egy meghatározó időszak. De túléltem, ti is túl fogjátok élni, sok tapasztalatot fog jelenteni ez is, hogy aztán pedig tovább lépve, később az életbe rájöjjetek, hogy milyen jó is volt diáknak lenni, milyen jó volt fiatalnak lenni. De ti még most is diákok lehettek, és ti még most is fiatalok vagytok. Azaz az élet valójában bár változik, de nagyon-nagyon szép időszak következik előttetek. Kívánunk nektek jó felkészülést a következő még egy-két napban az érettségire. Nagyon fogunk nektek szurkolni a következő napokban és hetekben. Egyúttal azt is kívánom, hogy merítsünk erőt most ebből a helyzetből, mert minden rendkívüli helyzet erre is alkalmat ad. Igen, minden máshogy történt ezekben a hetekben, mint ahogy szokott. Nem volt szerenát sem, nem volt bolondballagát sem, nem köszönthettük az osztályfőnököket a Kossuth utcában, és most a városi ballagás is más. De talán ebben is meg lehet találni azt, ami kihívás, de a kihívásból pedig erőt lehet meríteni. És azért arra is gondolunk, hogy nem csak így most online ballagás formájában, hanem valami nagy meglepetéssel készülve, majd még összehívunk benneteket egyszer a következő hetekben, legyen még titok, hogy mikor, hova és milyen módon, de szeretnék megadni nektek azt a lehetőséget, hogy közösségként is elköszönhessetek, búcsúzhassatok a középiskolás esztendőktől. Remélem azonban, hogy nem búcsúztok a várostól. Ez a város mindig legyen az otthonotok, ide mindig hazatérhettek. Maradjatok itthon, vagy hogyha már sova sodor az élet benneteket, akkor is gyakran gyertek haza. Vagy döntsetek aztán úgy, hogy akár az egyetemi évek után mégiscsak Székesfehérvárt választjátok, már akkor nem csak magatok, hanem adott esetben a ti családotok otthonául. Kedves fiatalok! A következő napok, hetek, hónapokban azt is kívánom nektek, hogy találjátok meg azt a hivatást, amit álomszerűen űzni tudtok. Legyenek álmaitok. Ugye tudjuk, hogy arról szól az ének, hogy miért félnénk, miért élnénk, hogyha nem egy álomért. És igen, nagyon nem mindegy, hogy milyen állást, milyen hivatást, milyen munkát találtok majd magatoknak. Hogy én azt kívánjam nektek, mindenkinek, minden fiatalnak, hogy azt a hivatást találjátok meg, ahol bár lesz küzdelem, de lesz lehetőségetek azoknak az álmoknak a megvalósítására, amik most biztos, hogy ott élnek bennetek. Ott vannak a szívetekben, a lelketekben, mert van elképzelésetek a világról, ezt megmutattátok az elmúlt években is. És van elképzelésetek arról is, hogy merre szeretnétek ezt a világot befolyásolni, hova szeretnétek irányítani, mert egy idő után átadjuk nektek a stafétát, és ti fogjátok meghatározni, hogy mi történik a világban, mi történik Európában, Magyarországon, vagy éppen a mi városunkban, itt Székesfehérváron. Én kívánom tiszta szívből, hogy találjátok meg azt a munkát és azt a hivatást, azt a szolgálatot, amiben a mindennapokban jól és otthon fogjátok magatokat érezni. Mert ha így lesz, akkor nem csak a diákkorotok volt boldog, hanem bizony a következő évtizedek is boldogok lesznek. Ahogy szoktuk mondani, hogy legyen élettel tele a város, és mosollyal tele a szívetek, lelketek. Erre, ennek kifejezésére talán ez az online forma is alkalmas, mert hogy tudnatok kell, hogy ez a város szeretett és szeret benneteket. Mindig azt tekinti, hogy ti jól érezzétek magatokat, és megkapjátok azt a tudást, amivel ezt a bizonyos álmot megvalósíthatjátok. Tanáraitok, szüleitek, és biztos vagyok benne, hogy ti magatok is mindent megtettetek ennek érdekében. Most itt van Fanni, és itt van Balázs, aki képvisel benneteket. Képviseli azt a több mint 1400 fehérvári fiatalt,
akik között fehérvárjak és környező településről hozzánk diákként érkezők egyaránt vannak, akik a mindennapokban indultak reggel az iskolákba, délután elmentek haza, pénteken, szombaton jó hangulatot teremtettek a belvárosban, vagy éppen a buli helyek környékén, vagy megtöltötték élettel a fesztiválokat. És azt hiszem, hogy élményt kaptatok, barátságokat kaptatok, emberi kapcsolatokat kaptatok. És talán az elmúlt hetekben ezek is megerősödtek, hiszen persze fontos az online tér, és ti nagyon is otthon érzitek magatokat ebben. Ott van az Insta, meg a Facebook világa, meg tudom a Snapchat, és már olyan dolgok, amiről lehet, hogy én nem is tudok. De azért most azt is megtapasztaltátok, hogy mennyire fontos a személyes találkozás, és annak micsoda varázsa van. Hogy persze jó az a Skype, vagy éppen a Zoom, de azért személyesen találkozni, egy teraszra leülni, egy jót beszélgetni, elmenni egy jó koncertre, az bizony nagyon-nagyon szép dolog az életnek. Különösen, ha mondjuk napsütésben, tavasz, nyár, vagy éppen az ősz folyamán vagyunk. Mert hogy előttünk a nyár, előttünk az ősz, előttünk van még rengeteg lehetőség arra, hogy jól érezzük magunkat. Ilyenre fogunk benneteket hívni, de addig is sok erőt kívánunk a következő napokhoz, és azt, hogy a szívetekbe, a lelketekbe most az a sok érzelem, ami ott van, az erőt adjon nektek. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Egy szó, mielőtt mennénk, kell még egy ölelés, ami végig elkísér. Az úton majd néha gondolj rám, ez a fő. A végzős diákok nevében Csüri Fanni Noa, a Ciszterci Szent István Gimnázium végzős diákja, a Szóval Győzni kommunikációs bajnokság döntősebb búcsúzik. Kedves diákok, pedagógusok, szülők, kedves fehérváriak! Különleges és szerencsés. Ez az a két szó, ami eszembe jut rólunk, végzős diákokról. Különleges, hiszen mi vagyunk az az évfolyam, akiket még hosszú éveken keresztül emlegetni fognak a rendhagyó ballagások, érettségi vizsgák miatt. És igen, szerencsés is, mert a távoktatásnak köszönhetően olyan szerepekben ismerhettük meg egymást, amelyekre a tantermi körülmények között nem kerülhetett volna sor. Így találkozhattunk tanáraink személyében a gondoskodó édesanyával, az aggódó férjel, vagy éppen egy sorstársal, akinek ugyanolyan nehéz ebben a helyzetben, mint nekünk. Mély és bizalmas kapcsolatok születtek az elmúlt másfél hónap alatt is. Így a búcsú most még nehezebb, mint általában szokott lenni. Azzal, hogy az osztályterem beköltözött a szobánkba, igazán otthon érezhettük magunkat az iskolákba. Eldobhattuk esetleges álarcainkat, és fájdalmainkat, problémáinkat vállalva küzdhettünk együtt minden egyes nap. A ballagás életünk egyik legfontosabb szakaszának lezárása. Egy olyan tanév méltó befejezése, ami rólunk szól. A kisgólyák felavatásától a szalagavatón át a királyválasztásig. Sokunkban ott van a kérdés. Mit csinálunk most? Hogyan is várják el tőlünk, hogy egy olyan fejezet végére tegyünk pontot, amelynek utolsó sorait meg sem élhettük együtt? Hogy már hetek óta csak képernyőkön keresztül láthattuk, vagy csak éppen hallhattuk egymást. Talán idő és térérzékünket is elveszítettük. És már több, mint 50 napja nincs miért reggel cipőt húznunk. Tényleg így jön el a búcsú ideje? Kedves diáktársaim! Ne hagyjuk, hogy kizárólag a mindannyiunk számára megpróbáltatásokkal teli helyzetérzései hatalmasodjanak el rajtunk. Ne hagyjuk, hogy ezek az érzések felülkerekedjenek az elmúlt 4, 6 vagy éppen 8 év emlékein. Ezt a pillanatot, a ballagást nem az ünneplő ruha teszi, hanem a diák szívében hordott gondolatok és emlékek.
Keressük ki emlékezetünkből a középiskola legszebb élményeit. Öleljük át most egymást bíztató szavakkal. Vértezzük fel egymást ezekkel az érzésekkel, és így nézzünk szembe az elkövetkezendő hetek megpróbáltatásaival. Hiszen akárhogy tekintettünk rá eddig, erről szól az érettségi. Arról, hogy képesek vagyunk-e fontos döntéseket hozni. Arról, hogy elég bátrak vagyunk-e ahhoz, hogy ilyen helyzetben is helytálljunk. Hogy szembe tudunk-e nézni a félelmeinkkel. Diáktársaim, nehéz napok előtt állunk. De most van itt az ideje, hogy más szemszögből nézzük az érettségi vizsgákat. Könnyítsük meg ezzel saját terhünket, szüleink, tanáraink aggodalmát is. Ne csupán egy megpróbáltatásként nézzünk rá, hanem fogjuk fel egyfajta pozitív próbatételnek, egyfajta kalandnak, amiben most mi vagyunk a hősök, a bajnokok, akikre szó szerint egy ország figyel. Figyel, hogy most, idén is, ilyen körülmények között is el tudjuk elérni a kitűzött célunkat. Hiszünk-e magunkban eléggé? Én azt gondolom, igen. Meg tudjuk csinálni, meg fogjuk csinálni. És a motivációnk, hitünk erősebb most, mint valaha. Az elmúlt hetek világossá tették számunkra, hogy amit eddig biztosnak gondoltunk, az pár perc alatt bizonytalanná válhat. Egy dolog azonban biztos a mi életünkben. Hogy eljött az ideje, hogy saját lábunkra álljunk. Ki itt, Székesfehérváron, ki más városban, más országban, de akad is olyan közöttünk, aki más földrészen fogja majd megtapasztalni az önálló élet szépségeit és nehézségeit egyaránt. Az elkövetkező évek tapasztalatszerzésről, tudásunk elmélyítéséről szólnak, hogy később még erősebben térhessünk vissza Székesfehérvárra. Oda, ahol valódi énünk, személyiségünk kiforradt a középiskolai évek alatt. Oda, ahol ugyan néha megbotlottunk és elestünk, mindig felálltunk és tovább mentünk az úton. Oda, ahol olyan biztos alapokat kaptunk tanárainktól, amikért nem lehetünk elégszer hálásak. Ahol olyan életre szóló élményeket éltünk át együtt, amelyeket már soha senki nem vehet el tőlünk. Oda, ahol szerettünk diáknak lenni. Ahol együtt búcsúzunk ma, küzdünk holnap, és ahova visszatérünk egy nap. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Kedves végzős diákok, tisztelt hölgyeim és uraim! Városunk szép hagyományaként a végzős diákok minden esztendőben és minden ballagás alkalmával a közös végzős diákokat jelképező szalagokat kötik fel a város zászlajára. Tisztelettel felkérem Füreder Balást, a Székesfehérvári Szakképzési Centrum Deák Ferenc Kereskedelmi és Vendéglátóipari Szakgimnáziuma és Szakközépiskolája végzős tanulóját, a Székesfehérvári Diáktanács alelnökét, hogy helyezze el a végzős diákokat jelképező közös emlékszalagot a város zászláján. Ezt követően pedig tisztelettel kérem Önöket, hogy tekintsük meg együtt majd közösen a végzős osztályoknak a képeit egy pici zenei bejátszással. Minden arcot, minden szépet, jaj.
megátkoz, megéget, és fejbe vág. Néha szeret, és néha bán. Ezt a földet választottam, ezt a napot úgy akartam. Bölcsőm is volt, sírom is lesz az élet, csak egy szép ígéret. Ezt a földet választottam, ezt a napot. Hangját hallom én, az apám szavát vallom én. Bárki vessen követ rám, ez itt az én hazám. A mezők útját járom én, a gyárak súlyát hordom én. Vessen követ rám, ez itt az én hazám. Széles a föld, magas az ég, mérföldes csizma sem elég, de egy sem föld vár mindig. A jövő szabad szív szavát jelented, ó hazám. A múltam bölcső melegét, a létem ezer fűszerét, vigaszt a száz kudarc után jelented, ó hazám. Hittem a szerény büszkeség, békétlen békés nemzedék, múlt, jelen s jövő szól hozzám.
Kedves végzős diákok, tisztelt hölgyeim és uraim! Valamennyi érettségizőnek és szakmai vizsgát tevőnek nagyon sok sikert kívánunk az elkövetkezendő napokra és hetekre. És kérem, engedjétek meg végül, hogy a híres tudós Leonardo da Vinci szavaival búcsúzzak. Az akadályok engem nem törhetnek össze. A komoly eltökéltség előtt minden akadály leomlik. Ki egy csillagra függeszti tekintetét, az nem változtat szándékain. Valamennyiötöknek még egyszer nagyon sok sikert kívánunk, az édesanyákat holnapra pedig Isten éltesse sokáig. Én ezzel búcsúzom, viszontlátásra! Senki sem érteni. Csak a hit és a tac, a tiéd csak az maga.